Üdvözöllek benneteket ezen a felvételen. Többen kérték tőlem, hogy készítsem újra ezt a három kérdőjeles jóslást, így visszatértem rá, és megnézzük, hogy mit üzennek a kártyák. A három kérdőjeles jóslás. Az első kérdés az lenne, hogy mik az ő gondolatai. A második kérdés pedig az, hogy érzi magát. A harmadik kérdés, mit fog tenni irányodba. Itt látható még egy negyedik kártya, az jelenti a jelenlegi aktuális helyzetet, vagy azt, hogy mi fűz össze benneteket. Tehát visszatérve a kérdésekre, az első kérdés, mi az ő gondolata, az itt jelenik meg ennél a lovas férfinál. Ez lehet egy jó barát, vagy kolléga, lehet, hogy van találkozás, vagy beszélnek egymással, de ennek a kártyának van más jelentése is, mégpedig utal a mozgásra. Ő mozgásba jön, irányítja az eseményeket. Lehet, hogy közeledik hozzád, és hamarosan lesz egy látogatás. A második kérdés pedig az lenne, hogy hogyan érzi magát. Itt látható ez a medve, és utal az erőre. Ő érzi, hogy most itt van ereje ahhoz, hogy mozgásba jöjjön. Ez a mozgás lehet sport is. Amit ez a medve még jelent, hogy ő nagyon erős, magabiztos, magabiztosnak érzi magát. Ez az erő jelenti a belső erőt is, az ő hitét, hisz abban, hogy itt most előre mennek az események. Meg tudja valósítani a terveit. Közeledik hozzá, tehát lesz egy találkozás, és te adsz életerőt számára, vagy ő segít neked. A harmadik kérdés, mit fog tenni irányodba? Itt vannak ötletek és tervek, ami lelkesíti őt, és ő lelkesíteni akar téged is, hogy legyen itt egy közös cél, egy közös terv, egy irány, és így előre mennek az események, olyan nagy lépésekkel lesznek gyors és nagy változások. Az utolsó kártya azt jelenti, hogy mi az energia jelenleg kettőtök között, vagy mi fűz össze benneteket. Itt látható, hogy ti összetartoztok, hiszen van itt egy lelki kapcsolat kettőtök között. Itt érezhető a föld eleme, a gyógyító erő, tehát itt megvalósulnak a tervek, látható itt a háttérben a víz eleme, a mély érzelmek, és érezhető a levegő eleme is, a könnyűség, a beszélgetés, a közös tervek és ötletek. És ez volt a három kérdőjeles jóslás. Örülnék, ha leírnátok a kommentárba, hogy készítsek-e a továbbiakban is ilyen felvételeket, akkor maradunk ennél a három kérdésnél. És én kívánok egy szép napot, nagyon sok szeretettel, Dender Rám!